Én örülök, hogy eljöttetek, mindenki elfogadta a felkérést. Több oka van neki, egyrészt jó emberekkel együtt lenni, az mindig jó, tehát az már egy ajándék. Másrészt ti mindjárt már Dotterra felhasználók vagytok, sőt nem is akármilyen eredményekkel, tehát nektek nem kell elmondani, mi az, hogy Dotterra olajok, mi azok a Dotterra olaj alapon készített különböző táplálékkiegészítők. És erről szeretnék egy kicsit veletek beszélgetni, tehát mivel sokféle helyre jöttetek, mind helyileg, mind pedig sokféle sportágból. Én azt szeretném, hogyha a mai nap ez egy ilyen első alkalom, hiszen azt látjuk a sportolóknál nagyon-nagyon gyors a hatás. És sportolók már odafigyelnek a táplálkozásra, a mozgásra, a pihenésre, tehát nem a nulláról indulnak, tudjátok, sokszor azzal valakinek mutatsz egy olajat, és akkor ha még nem a patikába adják ezt, mert tudjátok ezek a hülyeségeket, tehát ott nem mindig van időn végigvinni valakit Ádám Évától odáig, hogy foglalkozz magaddal, mert egyébként nem fog senki más, tehát ezen túl vagytok. És egy ilyen laza beszélgetésben az a célom, hogy egyrészt megosztjuk a tapasztalatokat, amin van mindenkinek, nektek. Egyrészt elmondjátok, megkérlek, hogyha ezt itt befejezem, ezt a rövid kis mondókámat, elmondjátok, honnan jöttetek, kik vagytok, mik vagytok, mert egy jó kis felvétel készül innen, és amit később könnyebb lesz nektek, a barátaitoknak, a csapattársaitoknak, a sportoknak eljutatni. Ez egy őszinte laza kis beszélgetés, ez nem az a szokásos, tudjátok, hogy beáll mindenki, és erre le van írva, mit kell mondani, és azt mondják, utána megkérdezi, hogy te is használtad azt? Hát én azt nem, hülye vagy. De jó a reklámban. Szóval teljesen másképp működünk a Dotterával, ez egy autentikusan működünk, és ezért lenne jó, hogy elmondátok, honnan jöttetek, és egy pár tapasztalatot, és utána pedig most nem itt az asztalnál képzelem el az egészet, de utána egy kis beszélgetés egyik a másikkal, egy-egy olajról, egy-egy tapasztalatról, tehát ismerkedjünk meg, és ebből lesznek egy jó kis felvételek, és ez össze lesz vágva. Jó? Tehát igazából nekünk eléggé komolyan ráálltunk most arra, hogy sportolóknak vannak külön programjaink, most nem a termék használatról beszélek, hanem a terméknek a célba juttatásáról, és azt elérni, hogy nem mindig valaki szponzorra várja, hogy szponzoráljon téged, mert a mai világban amíg szponzorál valamelyik cég, az holnap meg tönkre megy, mert átvette valamilyen vízvezetékszerelő, vagy akárki, most tök mindegy ki az, aki átveszi a céget Magyarországon, és hirtelen nem tud szponzorálni. Ugye Magyarországon vagy mindenki tudja, miről beszélek, tehát de ezt majd kivágjátok. Lényeg, hogy tehát az egésznek van egy olyan üzenete is, hogy mi az, amit mi csinálunk, és mit tudunk elérni vele. Tehát hogy tudjuk azt elérni, hogy saját magadat szponzorálod, nem is akárhogyan. Tehát nem függesz mástól. Saját magadnak rakod rendbe az egészségedet, nem függesz mástól. Saját magadnak rakod rendbe a büdzsédet, nem függesz nem tudom, a kormánytól, bárkitől. Tehát nyilván ez az egésznek ez az alapja. Ezért erről fogunk beszélgetni, viszont mielőtt az egészet így elkezdenénk egy-két jó kérdéssel, nekem az lenne a kérésem, hogyha megtennétek, hogy bemutatkoztok, azért, hogy ez meglegyen ez a bemutatkozás, tehát kik vagytok, mik vagytok, honnan jöttetek, és tehát mi a francnak vagytok itt, már nem az, hogy itt, hanem egyáltalán, hogy a Dotterát használjátok őszintén, hogy pár mondatban ezt így elmondanátok, egy-két sikerrel. Szerintem az elsőnek nagyon jó lenne, és hogyha ezt meg föl lehet venni egyenként, akkor majd ti ezt beillesztitek, ahova azt kellene. Szóval igazából menet közben hozunk ki kis pizzát, ezt menet közben fajálunk egyet, eszünk egyet, jó? Gyebrowski Ádám vagyok, én az elmúlt években erőléti edzőként dolgoztam, 2 évet dolgoztam a PVSK-nál, most pedig a Paksi csapatnál voltam. Most hazajöttem, szeretnék visszamenni az egyetemre tanítani, mert én ott tanítottam leendő testnevelő tanárokat, edzőket. Személyedzés keretein belül szeretnék újra sportolókkal foglalkozni, hogy korábban is, úgyhogy hát igazából ezzel foglalkozom és ezt csinálom így a mindennapokban, úgyhogy sport. A munka is, hobbi is, úgyhogy abszolút ezen a vonalon mozgok gyerekkorom óta. Sziasztok, Palko Csilla vagyok, Bonyhádról jöttünk a Csabival. Mi egy pár vagyunk a magánéletben is, és együtt is dolgozunk, mint edzők és versenyzők is. És hát kettlebell sporttal foglalkozunk, és minden egyéb spártai, hát nem is tudom, minek nevezzem. Nagyon sok minden bele tartozik. A lényeg az, hogy én idén 2-szeres világbajnok lettem, tehát nyáron is, és igen, tehát hogy ezt igazából nagyon büszkék vagyunk rá, Csilla. Dolgoztam föl, igen, hogy 2-szer, nem is dolgoztam hogy teljesen, tehát hogy 2-szer sikerült a dobogó tetejére állnom, és én ebben biztos vagyok, hogy a Dotterra nélkül ezt nem tudtam volna véghez vinni. Tehát, hogy nyilván én is kellettem hozzá, de nagyon nagy segítség volt nekem a Meta például.
És ez itt a reklám helye. Igen. És ez gyorsan még hadd mondjam el, hogy én a világbajnokság előtt pont 2 héttel nagyon beteg lettem. Tehát, hogy... És ne sírjál vissza! Tehát, hogy szó szerint veszélybe került a versenyzésem. És akkor a vicca valami rám kell. Tehát, hogy elég komoly kúrát végzett rajtam. És egy héten keresztül otthon még ezt csináltuk, tehát volt egy ilyen applikáció, azt hiszem 10 fajta olajból, amit tényleg folyamatosan kentünk, és hogy éreztem, hogy jön vissza az erő belém, és 2 hét múlva odaálltam, és megnyertem a világbajnokságot, úgyhogy tényleg használjátok. Nagyon jó. Én Kis Csaba vagyok, a Csilla mondta, egy pár vagyunk. Hát én gyerekkorom óta sportoltam, én sportagozatos óvodába, iskolába jártam, Tatabányáról származom egyébként, és így a éjszakával vonulgattam, belekerültem így az éjszakába, és úgy kerültem ide Bonyhádra, de a sport az mindig is benne volt az életemben, úgyhogy most is edzőként a munkám a sport. Én azt tudom mondani, hogy igazából nem is nagyon tudok elképzelni más. Csak a sport. Kettlebell ezek én is most már 2006 óta, kis ideje, és még nem sikerült a dobogó tetejére állnom. De mondjuk én aláírnám azt is, hogy ha mindig azt mondanak, hogy második vagyok, akkor az oké. Nekem jobb az elfogadnám. Csak még nem sikerült oda teljesen följutni a pódium tetejére. Most ezen dolgozunk, vagyis én legalábbis ezen dolgozom. Meg kell kétszerezni Doterre. Hát igen, most itt a Doterra én 2 éve, most már 2 éve az Isten, körülbelül 2 éve ismerkedtem meg vele. Ugye először olyan próbálgattuk itt egy kicsi, ott egy kicsi, és én azt mondom, hogy hát most már inkább egy éve, amióta hogy komolyabban elkezdtük használni. Most a versenyen, hát ez a meta cseppek az valami, nem tudom mi ez, de egyébként igen, nemzetközi versenyen voltunk, itt voltak Amerikából, voltak mindenhonnan. Az amerikai srác tuti, hogy doterrázik, mert ő is szívta, de nem hiszem, hogy ammóniát szívnak itt. De azért mondom, hogy használják ezt többen ott, és ott is azért elég tömény mennyiségben volt. Lehetett érezni is. Én legalábbis éreztem. A Csilla nem érzi. Ő nem érzi a szavukat. Nem mindig nem érzem. A Csilla nem szokta érezni a szavukat, úgyhogy az egy... De attól függetlenül hat. És hat. Meg használja is. És használja. Erdősi Zoltán vagyok, Ausztrália Hawaii Fotball Akadémiánkon. Én is idevalósi vagyok, Komlón születtem. Apukám oda került a fotball révén, a lantos korszakban, a Honvédtól. Ott beleszülettem a foci családba. És hát régóta mind játékos, meg most már jó régóta mind edző, ezt csináljuk. Áttettük a központot az Egyesült Államokba a Covid miatt. Nem megyek bele miért pontosan, de Ausztráliában nagyon nehéz volt kijönni, visszamenni. Úgyhogy ja, István, pont a Covid alatt találkoztunk telefonon először, ugye, Ausztráliában voltam anyukámat, próbáltam hazahozni. És azóta használom a Doterra termékeit, most már sok játékosunk is használja, hát hihetetlen sikerrel, amiben majd belemegyünk később, hogy mit csinálunk vele, de hát a természet csodája. Egy kis üvegben, én csak ennyit tudnék erről mondani. Sziasztok, Balog Imre vagyok, ki még nem ismerne. Én a harcművészet világából érkeztem. Nemrég kezdtem el foglalkozni, mert idén 34. éve, pontosabban a Wing Chun Kung Fu-val. 13 éve mellettem, mert sok volt a szabadidőm, elkezdtem vívással is foglalkozni, ez egy külön, a szívem másik pitfarag, szoktam mondani. De hát az alap a keleti harcművészet, ami hát azt gondolom, hogy ha a Doterráról beszélünk, abszolút párosult, és így is találkoztunk, Istvánékat nagyon régóta ismerem, de amikor először első találkozás megvan, és megemlítették, akkor azt gondoltam, hogy abszolút belefér, hiszen a harcművészet az nem kimondottan csak a pofonok osztásáról, kapásáról, adásáról szól, hanem az egészség megőrzéséről, és nekünk nagyon-nagyon nagy szerepe van ebbe az egészség megőrzés, különböző csikung gyakorlatok, illetve
bármilyen mozgás koordináció, mozgás kultúrába. Úgyhogy nálam minden tanítványom használja, nem azért meg kötelező, hanem azért, mert megmutattuk nekik, és úgy érezték, hogy nekik ez pontosan belefér ebbe az egészbe, amit ők foglalkoznak. Jó eredményekkel, nagy szeretettel használják, és azt gondolom mind a kettő nagyon fontos, mert tehát ahogy mondtam, ez abszolút illeszkedik. A harcművészet mellett a szabja vívással tulajdonképpen az a mostani sportvívás megelőző időszakával kezdtem foglalkozni. Ahogy mondtam, túl sok szabadidőm volt ezért, ez most már 13. év, és hát hadd mondjam el, most nagyon friss a hír, hiszen most pénteken vettem át a Hungarikum díjat ez ügybe, ami a Hungarikumok közé beválasztották, úgyhogy ezen is dolgozunk. Talán köszönöm, és talán nem ténylegesen azt gondolnánk, de itt is a mentális része mellett is, és a fizikai rész is, hiszen ez is egy kimondott kőkemény sport, ami egy olyan magyar harcművészet, ami az egész történelmünket végig kísérte. Itt is nagyon sokat számított a doTERRA-nak a jelenléte. Köszönöm. Sziasztok, én Tamás Zsolt vagyok Bonyhádról. Az én sportágam szinte minden, én egy hiperaktív kis fickó vagyok. Tegnap előtt voltam 54 éves. Azt elmondhatom most, hogy kicsit előre szaladnak a gondolataim, de az a lényeg, hogy amióta megismertem a doTERRA termékeket 2019 óta, önmagamon kísérletezgetve próbálgatom, nem pont receptúra alapján, de mindenféle alternatív módszerekkel a doTERRA termékeket, szóval ifjú koromban én a küzdősportokkal is ismerkedtem, 8 évig benne voltam Kyokushin, karate, kickbox, box szakágakban. Ez adott egy megfelelő alapálló képességet, mentális erőt, motivációt, hogy későbbiekben 92 környékén elkezdtem triatlonozni. Nagyon rövid távokkal kezdtem, sprint távokkal, majd az indulástól számítva 94-ben már egy Ironman versenyt teljesítettem Nagyatádon, nem rossz helyen értem ott célba, aztán a triatlon különböző kategóriáiban versenyezgettem, kisebb-nagyobb sikerekkel, a félmaraton, maratoni futást is preferáltam, illetve űztem. Aztán 2004-ben jött az ultratriatlon, ugye hát az a triatlonnak a legvégső állomása, a legesleghosszabb távokat űzzük, ott gyakorlatilag már nincs az fölött semmi, tehát egy 10-szeres Ironman, aminek a számai 38 km úszás, 1008 kerékpár és 422 futás Mexikóba 2006-ban, 2007-ben. Tehát debütáltam az ultratriatlonba 2004-ben összetett világkupa futam győztes lettem. Nagyon fontos számomra a kitűzött célok elérése. Visszakanyarodva most a doTERRA termékekre, nagyon-nagyon sokat segítenek a doTERRA termékek a fókuszálásban, a koncentrálásban, hiszen a triatlont abba hagytam már, és most az XC mountain bike maratoni távok, illetve a terepfutás a fő sportágam, és akkor itt jön be a képbe az, hogy én 4 hónapja ismerkedtem meg a Metapower család kimondott olajtermékével. Én reggel a presszó kávémba 5-6 cseppel indítok, atombombaként hat a szervezetre, délbe, ebéd után még egy ilyen adag, és el kell mondjam nektek, hogy az elmúlt 1 hónap alatt 54 évesen jobb az alapálló képességem, jobbak a pulzus céltartományok, mint 37 évesen, amikor világbajnok lettem. Tehát önmagam is megdöbbenek azon, hogy micsoda vitalitást, milyen erőszint emelkedést és aerob-anaerob tartomány csökkenést eredményez a Metapower család. Tehát én csak latívuszokban tudok beszélni a doTERRA családról, illetve termékekről. Áldom azt a napot, amikor megismerkedtünk. Ott is van egy csodálatos élmény. Vica utasítására, ugye akkor volt egy kis férfi bajom, ha lehet így finoman fogalmazni, és amit Vica javasolt, kikeverték az Istvánék az olajat, és azon a hétvégén volt egy félmaratoni futóversenyem, és egy 12 kilométeres kontrollfutás volt hét elején,
ugye belőni a pulzus célzónákat, és a térdem fájt. Na most azt, amit a prostatára kikevertek Istvánék, azt rákentem a térdemre, és rekordidőt futottam, gyakorlatilag nem hittem az órának, percekkel sokkal jobb időt futottam, mint addig a rekordidőm volt, és azonnal este 9:30 hívtam őket, elújságoltam az örömhírt, tehát gyakorlatilag, ha nem tapasztalom meg én sem ezeket a pozitív változásokat a szervezetemben, gyakorlatilag azóta segítek így sportolóknak, sportolótársaknak a gyorsabb regenerálódás, a nagyobb teljesítményszint elérésében, és ezt legfőképp úgy mondom, hogy őszintén bevallva számtalan sporttáplálék kiegészítő márkát kipróbáltam az elmúlt 30-40 évben, és semmi, de semmi nem közelíti meg még töredékében sem tisztaságában a szervezetre tett hatását adott erre a termékeknek. Tehát én azt mondom, hogy ezen kívül nincs és nem is érdemes mást fogyasztani. Sokkal gyorsabb a regeneráció, a roborálása a szervezetnek, tehát még nem is tudom, hogy még mit mondjak róla. Tényleg én hálával tartozom azért, hogy megismertettétek velem ezt a terméket, és jönnek az eredmények. Sziasztok, én Benne Barnabás vagyok. 98-tól 2018-ig profi futó voltam, közép-hosszú távfutó, 1005-től 10.000-ig. 4 Európa-bajnokságot nyertem, meg a mai napig tartok egy országos csúcsot, meg több mint 100 magyar bajnoki címem van. Aztán, hát igazából sajnálom, hogy nem akkor találkoztam Lotterával. Személyes kedvencem nekem az R. Vica mondta egy plázai találkozásnál, hogy futás előtt azt próbáljam ki, kipróbáltam. És úgyhogy én most szenvedek egy kis Achilles gyulladással. És amellett, hogy az is enyhébb volt, a fájdalom, de valami hihetetlenül tudtam futni, meg szoktam országúti bringázni, és azt éreztem, hogy nem fárad el a lábam, amilyet régen azért nem nagyon éreztem, hogy nyomom a pedált, iszonyat nyomatékot adok le, és mégsem fáradok el. Most egy bizonyos kereteken belül, de én az ert azt orbaszájba nyomottam, nekem az nagyon sajnálom, hogy akkor, amikor élsportoló voltam, akkor ezt nem használtam. Úgyhogy igazából ez. Most abba hagytam én az élsportot, akkor ingatlanozással kezdtem el foglalkozni, és most tért vissza újból az életembe a sport, mert a hobbi szinten továbbra is futok, és úgy hiányzik úgy az a része, hogy foglalkozzak a sporttal jobban, ugye az ingatlanozás mellett, és most már lassan egy éve készül egy weboldalam, ami még ma reméljük januárban el tud indulni, ilyen online futó edzős történet, úgyhogy oda is nagyon szeretném bevezetni, és ott minél több embernek, mert leginkább hobbi félprofi futók tábora lesz, és ott is szeretném minél több embernek megmutatni, hogy milyen ereje van igazából ezeknek a olajoknak. Daláni Kislúza vagyok, gyógytornászként végeztem Pécsen, és személyedzőként dolgozom. Én szerintem 4 éve ismerkedtem meg körülbelül az olajokkal a Vica által. Van 4-5 olaj, amit napi szinten használok. Én nagyon-nagyon szeretem az edzés előttiét, nagyon szeretem a borsmentát, azt reggel a kávéba, az nagyon-nagyon finom, meg nagyon jól beindít. És a vendégeimnek szoktam ezt a fejfájásra, alacsony vérnyomás, nincs kedve edzeni, motiválatlan egy picit, akkor van egy pár olaj, amit tudok nekik egyből adni, és akkor egyből jobban megy az edzés is. Úgyhogy nagyjából ennyi. Én kiskorom óta sportolok, nagyon szeretek, versenyszerűen is sportoltam, nagyon szeretek új sportokat is kipróbálni, és hát ezt én is nagyon sajnálom, hogy régebben nem ismerkedtem meg velük, vagy nem ismerem őket régebb óta, mert biztos, hogy a teljesítményben is nagyon sokat hozzáadott volna. Sziasztok, engem Király Bencének hívnak, én gyógytornász manuálterapeuta vagyok. Néhány évet oktattam itt a Pécsi Tudományegyetem gyógytornász szakán, aztán amikor ugye bizonyos körülmények miatt én azt az oktatói tevékenységet, bár ideig, óráig az egyetemi oktatói tevékenységet felfüggesztettem, akkor úgy hozta az élet, hogy lett több országos gyógytornász továbbképzésen már végzett kollégák számára,
ezek legfőképpen pesti tanfolyamok, illetve továbbképzések. Egyébként Pécsen élek, Pécsen kezelek legtöbbet, bár Budapesten is, de főként Pécs maradt meg így a kezelés helyszínének. És nyilván számos sportolóval foglalkozom, és hát azért a tapasztalat elég erősen azt mutatja, hogy a regenerációs és a rehabilitációs időt lényegesen javítják ezek a termékek, úgyhogy teljes mértékben beilleszthető egy rehabilitációs tevékenységbe vagy folyamatba, legyen az akár már kialakult sérüléssel való foglalkozásról, vagy a sérülés megelőzésről is, ami talán a preventív szerepére és még nagyobb hangsúlyt kellene fektetni, mert amikor baj van, persze segítenek nekünk ezek a termékek, de a prevencióban sokkal nagyobb szerepet kellene, hogy tulajdonítsunk nekik. Inkább a jelenről beszélnék egy kicsit, hogy az Istvánék nagyjából látják, hogy élek. De az első 40 évemet judóterembe töltöttem, Pakson, ha ez mond valamit. Ugye a Paks a fellegvára volt mindig is ennek a judóteremnek, 4 olimpiát csináltam végig, Barcelonától Aténig. Egy olimpiai bajnoknak voltam a fizetett edzőpartnere, akit úgy hívnak, hogy Kovács Antal, az egyetlen olimpiai bajnok. És nagyon sokáig az egyetlen világbajnok volt, aztán lett még egy világbajnok, akivel hát már mentális tréninggel foglalkoztam ezzel az emberrel, ugyanabban a teremben került ki, tehát világbajnokot és olimpiai bajnokot csak ebben a teremben tudtak nevelni, amit úgy hívnak, hogy Paks. És hát éreztem, hogy szűk nekem ez a hely. Tehát ez a judóterem nekem hiába mondjuk 250 négyzetméter. Én már akkor úgy éltem, hogy egy tanyán éltem, lovak között, kutyáim voltak, saját kertem, stb. És hát én éreztem, hogy ez még mindig kicsi, egyre kijebb akarok menni, és most találtam meg azt a helyet, ahol élek. Babarcszőlős, ez egy 120 hektáros kis birodalom, ebből 22 hektár szőlő, ami hát egy kicsit nagyobb feladat, mint a judóterembe lenni. Néha azért a munkatársaim nem ugyanolyanok, hogy úgy mondjam. Ez a bor is, amit készült, a kékfrankos, az a mi szőlőnk, amiben ez a bor készült. Lovaim vannak 30. Hát két kis gyerekem van, egy 8 éves és egy 9 éves, egy kisfiú és egy kislány. A kisfiú karatézik, a kislány az lovagol. Igaziból a doterával nekem ilyen 75%-os mindig de szerintem az egy jó arány. Nagyon szeretem az ongárdot, a borsmentát. Én is úgy gondolom, hogy nagyon nagy probléma, ugye hát itt 92-ről beszélünk, akkor az olyan olaj volt, hogy amit a boltban meg tudtál venni, napraforgó olaj, de az nem hatott semmit. Úgyhogy jó lett volna biztos, ha 1992-ben már, sőt hát korábban ugye ahhoz, hogy ezt egy olimpián tudja az ember használni, ahhoz azért óriási tapasztalat kell, nem úgy van, hogy oda megyünk, aztán beszippantunk egy kis ongárdot, és akkor majd ki fogjuk bírni a döntőt. Szóval biztos vagyok benne, egy óriási segítség lett. Azóta a judóban a doping tesztek iszonyatosan bekeményedtek, tehát szinte napi szinten vizsgálják a versenyzőket. Tehát ugye ez is volt téma, hogy mennyire tudjuk majd beleilleszteni. Illetve építettem egy 250 négyzetméteres judótermet itt Babarcszőlősen. Hogyha van kedvetek, szívesen látlak benneteket. Elindul egy országos edző továbbképzés, amit egy olimpiai bronzérmes barátommal közösen fogunk csinálni, és hát nyilván ott is a dotterának majd lesz szerepe, illetve ami még ugye az életünk része, az a hagyományok megtartása, őrizni nem kell, megélése. És hát ezzel kapcsolatban van egy 10 éve egy olyan szellemi tréningem, amit először csak judósokon kezdtem el, aztán is érdekes, mindjárt az első ember világbajnok lett, nem is tudom, ez biztos a Jóisten segedelmével, tehát felnőtt világbajnok lett, és
Ma már olyan 400 fő járt nálam ebben a dologban, hogy már nem sportolok nagy részt, hanem inkább ugye privát emberek, hogy nem tudom, hogy vannak a sportolók meg a privát emberek, azért gondolkodás jobban. Igyekszem segíteni nekik, illetve ez egy 3 órás anyag, soha többet nem kell velem utána találkozni, és mindenki úgy használja, hogy szeretné. Majd valahogy adótára is bele fog ebbe épülni, vagy beleépülget egy-két dolgba, ez számít. És mégiscsak az a célunk, hogy minél több családban valaki ne egy gyógyszerhez nyúljon, ha teheti, hanem egy természetes megoldás az, amit az elmúlt pár ezer évben így történt. Tehát mégiscsak ez az egésznek az oka. Úgyhogy ez egy jó kis mag, ebből ki lehet indulni. Úgy gondolom, hogy egy pár évben belül elég nagy tervet fogunk bérelni sportolóknak, akik csak ide tartoznak, mármint csak ide tartoznak ehhez a körhöz, mert innen indul ki. És ebben biztos vagyok, 100% biztos vagyok, hogy így lesz, meg már most is így van. Úgyhogy én azt szeretném, hogyha tényleg most kajáltok egyet, és akkor egy jó tapasztalatot osszátok meg, mert mindenki arra kíváncsi, hogy te használod, hogy használtad, miért használtad. A Meta egy új dolog, tehát a Meta Power ez egy új dolog. Ugye csak egy pár szót hadd mondjak nektek. 15 éves a doTERRA, aki igazából az, hogy doTERRA semmi más nem jelent, csak ez egy safeguard. Ő semmi más nem csinál, csak begyűjti az olajokat és tisztán tartja. Az, hogy doTERRA, tehát én utálom ezt, amikor valaki valami cégnek a vallása, tehát nem, értitek? Ő egy cég, aki begyűjt és tisztán tartja. Ennyi az ő szerepe, és eljutatja hozzánk. És igazából képzeljétek, egy 15 éves a cég, és amikor 8 éves volt, akkor kezdett azon dolgozni, hogy lehetne összerakni a mai világnak, a mai instant világnak megfelelően azt, hogy egyszerűen lehessen használni valamit, hogy nagyon kevés ember precíz. Lusták, kényelmesek az emberek, megvan a megoldás, nem fogja használni, csak a végén a csodát várja. Nagy baja van neki, itt ott belenyal, kettőt a csodát várja, nem fogja lehessen használni. Nem mindenki, hozzáteszem. És azon dolgoztak, hogy az instant megoldás hogy lehetne megoldani, és 5 év kutatás, 2 év humán tesztek, és a legkevésbé helyeken tesztelték, az avval telt, hogy összerakták ezt a Meta Power termékcsaládot, tehát értitek, 8 éves cég, és mikor 17 éves a cég, kiteszik a piacra májusban Európába, szeptemberig $11 millió az eladott érték belőle, a legtöbb második hónapban újra vásárolt termék, és a legnagyobb tapasztalatok, tessék itt nagyon a tapasztalatok, az elve van. 8 évesen tudta, mit kell csinálni, 7 évet rááldozott. Tehát ez nem játék, ami kezünkben van, mert egész egyszerűen ez a valóság. Tehát ez itt a kezünkben. Tehát erre mondták, következő 5-7 évnek a csúcs olajkombinációja. Látjuk, legtöbb dologra hat. Tehát erről osszuk meg hogy egymásra egy kis tapasztalatot. Kvalifikáltak a Londoni olimpiára, hogy utazó vagyok már minden, és akkor előtte jött egy ilyen rettentő fájdalom a feszítőmbe, és hát ez a belső izomzatba, itt a combomon belül, térdemtől fel az ágyékomig, és már annyira rossz, hogy csak gyors futásnál történt, vagy fájt, de rendesen lebénított. És már minden vizsgálaton keresztül mentünk, már tényleg a sportkórház, a legjobb orvosok, a minden, és senki nem talált semmit. És akkor volt még egy nagyon jó orvos, az I.J. Sárpő, már Norvégiában van. Ő rettentő profi volt, és azt mondja, hogy hát nézzem már meg a prostatámat. De amúgy panaszom, a prostatámmal nem volt semmi. És kiderült, hogy a prostatám be volt gyulladva, de úgy, hogy nem éreztem, nem volt panaszom. És ahogy ki lett kezelve a prostatám, elvágták azt a fájdalmat, és több mint fél évig küzdöttem ezzel a belső fájdalommal, úgyhogy nem találta senki semmit. Valaki azt mondja, hogy vércukor probléma van, tudjuk, hogy a fahéj, grapefruit, szegfűszeg, faj alapú termékek nagyon szépen stabilizálják a vércukrot. Mi történik? Valaki, aki nagyon-nagyon távol áll a holisztikus dolgoktól, tehát az azt teszi, hogy adsz neki pár cseppet, hogy elkezdi használni, kétszer belenyal, szó szerint mondom 10 évet cukros, 2-ször belenyal, azt mondja, szart se ér, visszamegy az orvoshoz, egy 3-szoros dózis felülre neki cukorgyógyszerbe, és ez működik. Eszébe nem jut neki,
hogy nagyobb dózis kellene, meg kéne beszélni, tehát eszébe nem jut. Tehát innen jön az, hogy lehet, hogy neki negatív. Azt, amikor megértő, akkor rájön, hogy nem, tehát van negatív tapasztalat, csak ott mindig tudni kell, hogy Bence is elmondja összefüggéseket. Oké, 10 éves szenvedszervel mennyit használtál belőle? 6 cseppet? Ja, rendben van, akkor egy csodaszert vársz, bocs, az nincs. Még a természetben sem. Tehát azért mondom, hogy negatív tapasztalat és tapasztalat, csak helyén kell kezelni. Mert ugye sajnos az van, hogy az emberek azok hosszú éveket élnek úgy, hogy tesznek azért, hogy ne legyen rendben a szervezetük, a balansz, és utána várják 1 vagy 2-3 naptól, vagy 5 naptól, hogy rendben legyen. Hát ez nem mindig működik, sőt. Tehát azért mondom, mikor egy negatív, arról is beszélni kell, de pont az a lényege, hogy tudjuk valakinek megtanítani azt, Ugyanazt megkövessen. Hát, hogy használja, hát érted? Tehát nem ugyanaz valakinek a lába egy picit tehát épp, hogy egy kicsit fáj, vagy eltörik. Tehát te szokták mondani, adjál valamit hátfájásra. De mi a baj? Szúnyogcsipet meg, hogy eltört. Tehát most érted? De ilyenek, adjál valamit hátfájásra, adjál valamit szívre. Tudod, szívre agyra adjál valamit. Nem viccelek, kalapács. Például akinek problémája van, tehát meglévő problémája van, és mondjuk elkezd természetes gyógymódot használni. Most ez lehet homeopátia is, vagy lehet, ugye adottára, hogyha most specifikusan adottáráról beszélünk, hogy mondjuk egy tisztítókúránál, vagy akár egy Metapowernél, vagy akár egy Lifelong Vitality paknál elkezdett szedni, és neked van mondjuk egy gyulladás a szervezetedben, vagy vannak mondjuk mindenanyag lerakódások a szervezetben, ugye kinek nincsenek, csak ugye az attól függ, hogy kinek mennyire erőteljes, ehhez hozzájön még egy mozgás, akkor ott abszolút nem kell csodálkozni azon, hogy mondjuk lesz egy átmeneti időszak, amikor felerősödnek a kellemetlen rossz tünetek. Tehát ez lehet egy fejfájás, egy pattanás, tehát nagyon durván, akár bőr kiütés, puffadás, hasmenés, akár még hányás is lehet, hányinger. Tehát itt főleg a Metapower kapcsán azért itt vannak is az applikáció, amit a Csilla említett, hát azért tehát azt el is mondjuk, ugyan most ez nekünk is egy új tapasztalás, mert ezt mi sem így csináltuk, ugye ez egy komplex protokoll, amit ugye a Csillánál elkezdtünk alkalmazni, hogy külső és belső használat. Ez gyakorlatilag azt csinálja, hogy a szervezetben lévő szörnyet, ez nagyon komolyan fölébreszti, de ki is takarítja. És nagyon rövid időn belül. Tehát itt azt akkor tudomásul kell venni, hogy igen, ennek lesznek átmenetileg lehet kellemetlen tünete, akár egy ülőideg gyulladás például felerősödhet, vagy egy Achilles probléma felerősödhet, vagy bármi, és utána viszont nagyon hamar regenerálódik a szervezetben, megkapja a megfelelő stimulációt. Ezért nagyon fontos, hogy nem csak külsőleg használjuk az illóolajokat, hanem belsőleg is a sejtszintű táplálást meg kell, hogy oldjuk, mert egyébként csak egy oldalról oldunk meg valamit, és nem pedig komplexitásában. Annak is van eredménye, ha valaki csak idézőjelesen most egy borsmentát, vagy egy ert, vagy egy bármit kezd el használni, de elkezd mellé egy metát, vagy egy Lifelong Vitality-t egy emésztő enzimmel, és egy citrussal olyan szinten használni, hogy legalább napi 15-20 csepp belsődleges bevételével, akkor ott egy folyamatos napi méregtelenítés, és egy folyamatos napi regenerálódási protokollt csinál a szervezetével, és egy gyulladás csökkentés. Ez nagyon fontos, hogy amilyen életmódban élünk, azt tudjuk, hogy akár mennyire is vagyunk hiperbiotudatosak, meg nem tudom én, micsodák, zöldek, meg vegánok, meg akármicsodák, tehát nem tudunk akkor sem, mert van egy külső körülmény, amit nem tudsz, a stresszhatás, ez az amaz, vannak ki feldolgozott élelmiszerek, amiket nem feltétlenül tudsz ki küszöbölni az étrendedből, de ezekkel a megoldásokkal abszolút tudod kompenzálni ezeknek a negatív hatását. Tehát ugye mindig az a lényeg, hogy abban a serpenyőbe, ami az egészség serpenyője, ugye vannak azok a dolgok, amik rombolják az egészséget, és vannak azok, amik meg erősítik, hogy ez melyik serpenyő van túlsúlyban. És ezekkel a termékekkel gyakorlatilag külsőleg, belsőleg ezt a serpenyő hatást tudjuk balanszba hozni. Gyógyít akár a doTERRA is, vagy egyáltalán a tradicionális gyógyítás. Itt ugye nekem sok kapcsolódik itt a Kína, és nagyon sok kínai szakemberrel, akár sportszakemberrel, de akár gyógyító szakemberrel is kapcsolatba állok, hogy
sokan nem tudják ezt, meg nem is szoktam ezzel dicsekedni, hogy nekem mondjuk az egyik tüdőmnek 3/4 része hiányzik, és én így vagyok idézőbb élsportolnak, nem versenysport ez amit én végzek, de hogy mondjuk az élvonalba, és nekem amikor én kínai természetgyógyásszal, vagy teljesen mindegy, hogy hívjuk, találkozom, azt mondta, engem nem érdekel a tüdőd, engem te érdekelsz. És hogyha te egybe vagy, akkor mindegy, hogy most mennyi van a tüdődből, vagy mennyi nincs, és az orvosok azok mit tanulnak? Az orvosi protokollt megtanulja, az egészségről én tanítok az egyetemen, pont a gyógytornászokat tanítom, igaz, én kungfura, nem gyógytornára, de szoktam kérdezni, mennyit tanulnak az egészségről, és akkor néznek rám, hogy miről? Hát ők a betegségről tanulnak. Hát igen, tehát hogy az egészségről viszonylag kevesebbet tanulnak, és ők csak azokat az orvosi protokollokat tanulják, vagy alkalmazzák. És nagyon fontos, amit dicsérhetjük bármelyik termékét, azt gondolom a Doterának, de nagyon fontos része a mentális része is. És én azt látom, hogy a gyógyításban, a gyógyulásban legalább akkora szerepe van, mint a fizikális, hogy bekened a térded és az meggyógyul, de hogy én emlékszem, az István biztos emlékszik erre a pontra, amikor úgy elkezdtem ismerkedni most már 5-6 éve, nem tudom, az olajokkal, és eljutottunk egy ilyen pontra, amikor az érzelmi olajokról. Mondtam, jó, engem idáig ez érdekelt, most egy kicsit hagyjuk ezt a nőklapja sztorit, ez engem most már nem nagyon érdekel, vagy most ez már nekem egy kicsit sok. Azóta ez átfordult. Hogy nem is átfordul, de jobban tisztelem és becsülöm ezt a részét, hogy azok a blokkoldások, azok mennyire fontosak. Igenis azokba a térd, nyilván a prostata általa, ahogy a Bence elmondta, a fizikális kivetülés a térdre is, de hogy kicsit följebbről kezelve ezt a dolgokat, hogy a mentális rész az mennyire fontos. És itt szerintem óriás szerepe van a Doterának ezeknek azoknak a készítményeiben. Van egy-két tanítványom, aki ilyen pszichológus, pszichiáter, tradíció, családi vonalon, pont a tanszék vezetője is ott dolgozik, mint pszichiáter, és azt mondtam, hogy elkezdte használni ezeket az olajokat, a kezelése, azokat, amiket folytat kezelések, azok lefeleződtek. Úgyhogy, és ezt te ismered a Denikőt, hogy eszméletlen sokat tud segíteni. Hát tudjuk, hogy így vagyunk egybe összerakva. Hogy hiába van egy versenyző fizikálisan toppon és felkészülve, mert azt már nem nagyon lehetett volna überelni a fizikai hogyha mentálisan és érzelmi szinten le van blokkolva valami miatt, és akkor erről elmeséled, hogy ez hogy volt, meg mint volt? Igen, hát tudni kell, most nem tudom, hogy magát a kettlebell sportot ismeritek-e, itt vannak ezek a golyók, most ha ez az én súlyom egyébként, most ezt megfogjátok. Nem tudom. A lényeg az, hogy ez egy 16 kilós súly, nekem, tehát az én verseny számom, ez egy órán keresztül kellett. Tehát nem szabadott lerakni, megvan ez a technika, hogy mit kell csinálni, szabályosan. A lényeg az, hogy nyáron ugye megvolt a 30 perces számom, ami egyébként akkor tök nehéznek tűnt, és onnan építkeztünk, tehát 11 hónap munka volt abban, hogy novemberben kijárhassunk a platformon, és én tudjak egy órán keresztül dolgozni ezzel a 16 kilóval. Bocsánat, csak egy kézzel? Nem, lehetett váltott kézzel. Váltott kézzel. Megáll, lerakja, akkor kizárja. Így van, tehát lerakni nem lehetett. Meg volt maga a versenytechnika. Tehát a lényeg az, hogy a 30 perc az tök könnyen ment, és valahogy mégis 40-41 percnél mindig elfogytam. Tehát ott volt valami, már nem tudom, hogy a fejemben volt valami gát, vagy valami történt. És ugye mi a metát használtuk már talán nyár óta, amióta lehetett hozzájutni, de csak ilyen, mit tudom én, fogyasztás szempontjából, tehát hogy kaja helyett, meg tök jó, mert nem éhes az ember annyira. Lényeg az, hogy pont az István jött hozzánk, és mondtam, hogy 41 perc kész, gát van a fejemben, de miért nem próbáljuk vízbe beletenni, tehát hogy frissítőnek, verseny közben, hogy hát ha segít. Na ugye azt a másnap meg is próbáltuk, akkor már 55 percet meg tudtam csinálni, és rájöttem, hogy tulajdonképpen nem is csak a fejemben volt egy blokk, hanem 41 percnél fogytam el. Tehát ott kifogyott belőlem a szénhidrát, tehát elfogytam teljes mértékben, és ugye a versenyen alkalmaztam ezt utána nagyon-nagyon keményen, tehát megvolt a fél liter víz,
egy kis csavart citromlé, és abban azt hiszem, hogy 2-3 vagy 4 csepp meta került. És a 41 perc ugye az úgy zajlott, hogy az óra pont fordítva mért, mint ahogy nálunk az edzőteremben. Tehát a 41 percnél én valójában még csak 19-nél voltam. Tehát ott volt egy kicsi fordulás, és ugye folyamatosan én ittam, Csabi ittatott engem, mint tudom én, 10 percenként, semmiféle holtpontom nem volt. Ez nekem is tehát nehéz elhinnem, de 1 órán keresztül, és tök átlag 18-at tudtam csinálni. 5000, és csak ennyit számoltam. 1, 2, 3, 4, 5, váltás, és 1081-szer tudtam kinyomni a golyót, hogy semmi holtpontom nem volt. Tehát ez hihetetlen egyébként, és még tényleg még lehet, még a mai napig sem hiszem el, hogy semmi. Tehát ezt komolyan mondom, és ezt látták rajtam kívülről a csapattársaink is, hogy úristen Csilla, tehát ez nem is volt neked nehéz. Nehéz volt, de mégsem. Tehát, Csilla, hogy... és mennyi volt te voltál az első, ugye világbajnok, mennyi volt az első és a második helyzet között nyomásban? 200 És az nem a véletlenem volt. Az az előző világbajnok volt, akivel versenyzett. És 200-en többet nyomt egy óra alatt, mint ő? Több mint 200. És ez ilyen all-time rekord? Vagy volt, aki már... Volt, aki csinált többet. Volt, aki csinált többet. 1200 a maximum. 1200. Ez az volt eddig Ne, az a maximum, hogyha megcsinálsz 1200-at, akkor, de akkor se rakhatod le, akkor is tartani kell a súlyt. Aha, ja értem. 201-et nem csinálsz? Nem számolnak Nem, itt nem számolnak tovább, és 1200. És az előző világbajnok, ő volt előtte is, tartotta ő többször egymás után? Többször ott volt. igen, és a nyárinál is pont így volt egyébként, nyárinál is hogy ott volt, többszörös világbajnokot sikerült le. És Csilla, még annyi ugye, hogy tehát a metát használtatok olajokat már akkor, ugye, mert nyilván már egy jó ideje, és ugye előtte találkoztunk 2 héttel körülbelül voltam nálunk, hogy hívtatok nálunk akkor. És akkor ugye a Lifelong Vitality, tehát a táplálékkiegészítő Terrazyme-ot, meg a metát, a kollagénport is elkezdtetek használni, és az volt 2 hetetek, 2-töknek, ugye? Meg az applikáció. Meg az applikáció együtt. Na is, Tehát egy ilyen nagy dózist kaptunk, tehát így mondtam is, hogy te pont a versenyet 2 hétre én annyira beteg lettem, ami nyilván már egy fáradtság is volt a szervezetemben. Fizikálisan kész voltam, tehát én biztos vagyok benne, hogy meg tudtam volna csinálni, viszont teljes mértékben elfáradtam így a 11 hónapban, és ehhez kellett. Vitality-t vettétek, vagy használtatok, azt adtam nektek, ugye az a fermentált táplálékkiegészítő, tehát mikrotápanyag, tehát tápanyag. Használtátok a Dotterának ugye a kollagénjét, most kollagén, de tudjuk, hogy az a mellékhatása neki, ugye az a makrotápanyag. Terrazyme-ot, az emésztő enzimet, ami sajnos se a kajában nincs benne, se 20x éves korföld alig termelődik a szervezetbe. És az asszisztot, igen. Tehát ugye a metának három termékét, és a Lifelongot meg a Terrazyme-ot, ugye? Ez így komplett, és ez a 2 hét volt plusz ahhoz képest, mint amit előtte csináltatok. Igen. És abban 2 hétből te, hogy jól tudom, 4 napig még nem is volt a legjobban. 1 hétig nem tudtam edzeni előtte. Ja. Tehát akkor ennyi volt a plusz felkészülés. Volt, így van. Előtte ugye teljes erőbedobással végigmentek az edzések,
és akkor tehát igazából ugye akkor jött már az R, nem, tüdőkapacitásom az 0 lett, tehát hogy nem is tudtam elkezdeni, hogy fog tudni, nem hogy 1 órát, 10 percet nem tudtam úgy dolgozni, hogy Isten, nem kapok levegőt, nem kapok. Na akkor Csabi, mint a rovosoknak, szívjál bele, egy kicsit ebből szívjál, egy kicsit abból. A Csabi egyébként egy igazi boszorkány, tehát hogy mindent kever, kavar, és tök jó. Az a kevés hívni, hogy Csilla, én azt kérdezném, hogy ez nagyon érdekelne, amikor elérted a platót előtte, amikor 41 perc, ugye? Igen. Ja. Az fizikális volt, azt mondtad, ugye? Nem. Tehát nem, azt hitted, úgy érezted, hogy ez mindig mentális, de úgy érezted, hogy ki vagy durranva teljesen? Igen. Okay. Tehát a 41 perc, és amikor már közeledtem a 41 felé, tehát már úristen, már volt is valami, hogy Jézus, ha vajon tovább tudok-e menni, tehát azt éreztem, hogy vagy el fogok ájulni, tényleg összeesek, nincs erőm, lejtem a golyót, volt egy... Az elme beszélt, hogy állj le. Igen. Na, és oké, és a versenyen, amikor megcsináltad a világ csúcsot, vagy a világbajnokság melyet, akkor viszont nem is jött a fáradtság? Semmi. Tehát nem is érezted, hogy Platon vagy? Nem. Nem, de azt hozzá kell tenni, hogy ő versenyzett, mellette állt az ellenfele, 3-an lettek volna, csak az egyik lány az visszalépett sérülés miatt. És a mellette lévő hölgy, megvan a videó, egyébként meg tudom mutatni. Nem a saját számláját nézte, hanem az ellenfelét. A legjobb motiváció. És csak azt nézte. Az olyan, hogy van, akkor nem vagy. De itt nem lehet egyébként. Nem lehetne, és csak azt nézte. Nyilván vártam a végét, és hogy vége legyen, és letettem ugye, amikor már 0-0-0-0, de simán tudtam volna, még biztos vagyok. Igen, és az nem volt, ami előtte mindig, hogy ez az eléhezés. Ugye én régen hosszú távfutó voltam, és úristen, ha nem pótoltuk a dolgokat, akkor az embernek minden baja volt. De itt nem lehet közben enni egy ilyen verseny közben, tehát csak inni tudunk. Lehet látni a gyerekeken, hogy mennyire durván, hogy ugyanaz a gyerek, akit nem tudott leültetni, nem tudta a figyelmét arra, nem tudta egy dologra fókuszálni, nem el volt foglalva a szekrényen azzal a játékkal, azzal a képpel förgött minden. És bement be az olajat, bevitte, és mennyire más volt a gyerekek is az olaj, bizonyos olajoktól, és akkor így ezt tesztelgette, hogy mennyire lehet ezt ebben is. A sejtanyagcserén múlik. Tehát bármilyen olaj, ami a sejtanyagcserét javítja, az általános egészségállapotot fogja javítani. Mi ugye az izületet, kenését, úgy kell elképzelni egy izületet, mint egy autó motorjában a henger, dugatjuk, hogy kell, hogy legyen kenőanyag. És a kenőanyag, ezt szinoviumnak hívjuk, ez a lokál anyagcsere, az izületitok belső hátjára termeli, és hogyha ott van jó anyagcsere, működnek a sejtek, tudnak dolgozni, akkor az fog ha mozgunk, tehát hogy az az alap. Tehát mozgatni kell egy izületet. Úgy képzeld el, mint egy szivacsot, megtekered a szivacsot, kijön belőle a víz, így működik az izületitok. Hogy ha át van járatva egy adott izület teljes mozgástartományban, akkor ebből a belső hátjának a sejtjei kibocsátják ezt a nedvet, ezt a szinoviumot. Tehát minden, ami úgymond a lokál anyagcserét javítja vagy optimalizálja, mint a meta és ezek a dolgok, rendszer szinten kell gondolkozunk. A Deep Blue nem lesz elég bekenni egy izületet. Ezt azért bátran, tehát az eddigi tapasztalat alapján én ezt így ki kell mondjam, hogy fájhat valami keneget, nem. Tehát itt az olajak alkalmazása inkább rendszer szinten kell, hogy megjelenjen a sportban. Mint sem, hogyha most fáj bekenni. Egyébként a Deep Blue a létező legjobb bemelegítőkrém. Ezt tudni kell, mert nem felszíni hiperémiát, nem bőrpírt csinál, mint a Nikoflex meg a társaság, amit mi régen használtunk. Ugye bementünk a terembe, fekvőnömeset jó benyomtam a vállam, és akkor szétégetett, meg benyúltam a szemembe, meg érted? Elmentél WC-re, nem ez a val. De hogyha egy Deep Blue-t te tudod, edzés előtt, sport előtt egy órával előtte bekened, az úgy működni fog. Igen. Nem sok ilyen jó bemelegítő. A Deep Blue-n, hogy 1 órával utána is még érzem. Pontosan, de meg kell neki hagyni gondold el azt, hogy azért nem működtek az ilyen régi krémek, amiket ugye bemelegítő krémek, mert elvitte a keringést. Tehát bekented a bőrdet, utána tudod, az ugye elment, és akkor kicsit a bőrt piszkálgatta, meg irritálta, hisztamin, szóval bepirosodta, azt ennyi. Yeah. Na a Deep Blue nem így működik, az bekened, és azért aznak kell idő, még a mindennel leér a mélyszöveti rétegben, 1 óra. Ezeket én azért meg itt tapasztaltam. De hát mikor van mondjuk egy krónikusan gyulladt jelenség, arra a levendula.
azt azért tudni, mint hogy a sebre is a levendulát tesszük rá azonnal, az ilyen, a levendula nagyon pozitív. Ezt majd össze kell rakni teljesen pontosan. Én nagyon a föld, a fenyő, szibériai fenyő, citrus, cédrus, ezek nagyon jók, a citromfű nagyon jó, még mert a kötőszövetet támogatja a citromfű, akkor ennyi. Ugye, hogyha megnézed a doTERRA-nak, ugye van ez a füzetező kis életmód áttekintés, tehát a doTERRA se azt mondja, hogy figyelj, itt fájlszedbe használt, sőt nem is beszélhet, mert olyan világot élünk, hogy nem gyógyszergyár, igen, de ugye, ha megnézed, ugye miről beszél? Van egy 5 pontból álló életmód piramis idézőjelbe, és pont arról beszél, hogy ez az 5 pont. Ugye mi az első? Helyes étkezés, ugye bármiről beszélünk, ha nincs helyes étkezés, cseszheted. Igaz? Így van. Második, testmozgás. Harmadik, pihenés, stresszkezelés. Negyedik, szintetikus anyagoknak való kitettség csökkentése. Ötödik, tájékozott öngondoskodás. Tehát, hogyha valami bajod van, nem így a fejköpens ez a rohanján, érted? Itt megcsipett valami, hogy mi az, menjünk a szakemberhez, azt se tudjuk, hogy mit tettünk, mit jutunk, nem is figyeltünk oda. De valójában a doTERRA erről az 5 pontról beszél, és hogy ebben az 5 pontban hogy tudsz besegíteni a kajánál mondjuk a mikrotápanyaggal, vagy a makrotápanyaggal, ugye a metával, ugye testmozgás, a Deep Blue, lemongrass, különböző ciprus, cédus, stb. Készítménnyel, pihenés, stresszkezelésnél levendula, Serenity, tehát ezen dolgozik a cég a legtöbbet, ugye a stresszkezelés, pihenés és a metabolizmus. Ugye ott van a szintetikus anyagoknak való kitettség csökkentése. Hát miért igen naponta citromot? Mert citrom pucolja a szervezető lerakodásokat, stb. Tehát és az öngondoskodás, hogy tudjad, ha valami bajod van, akkor azt használd rá. Tehát ez az, hogy te magad néz utána. Tehát a doTERRA se egy dologról beszél, nem kitalált egy port, és akkor ez a világbajnok a francokat, csak ugye nehéz nagyon átadni abból a világból, hogy itt szúr, elmegyek a dokihoz, doktor úr, itt szúr, adjon rá valamit, tessék, itt van. Nem működik 30 éve, mindenki tudja, hogy 50 éve nem működik, de mégis a fejekben ez van. Na onnan átadni, hogy neked van egy bajod, figyelj oda kajára, vagy segíts rá, ha nem tudsz úgy kajálni. Hogyha nem tudsz eleget aludni, segíts rá. Hogyha rengeteg a stressz, segíts rá a stresszkezelő képességed növelésére. Tehát igazából rendszerről beszél a doTERRA is. Ugye ez az egésznek a lényege, és a sportolóknak elkezdik megérteni, jönnek az eredmények, amikor komplexebb a dolog. Hát a Csilláknál egy lifelong ott volt egy meta, ott volt egy pár olaj, ott volt egy air légző, stb. Tehát ez a munkánk, csak a legnehezebb átadni, mert hát eddig nem azt mondták neki. Éppen a napokban egy Magyarország, egy nagyon-nagyon híres szívsebész szólt, hogy adjunk már valakinek valamit, most nevekről nem akarok beszélni, segítsünk neki, mert már nem tud nekik segíteni, és akkor felhív, az egyik leghíresebb szívsebész küldte hozzánk. Feljön az úriember, mit adnál rá? Mondom, hogy jöjjön már ide. Hát ő az ország másik felében van. Hát mondom, én menjek oda? De mennyibe kerül? Értitek? De persze nem tud senki segíteni neki, mikor ő magának nem akar segíteni. Tehát ilyenek vannak, csak ezt meg kell érteni, hogy akinek a legnehezebb nekünk, hogy akinek nagyon-nagyon szeretnék segíteni, nem fogadja el. És ezt nekünk el kell fogadni, hogy figyelj, lehet, hogy családtagod. Ez van. Miért gondolod, hogy feladatot segítsél, ha ő nem akarja? És innen jönnek a csalódások, hát én próbáltam, nem kell neki. Nem tudsz neki segíteni. Tehát igazából nem is kell, nyilván. Csak ezt azért mondtam el, amit mondtál, hogy holisztikus gondolkodás és rendszerből való gondolkodás, az persze jó egy egy sportban, persze, hogy jó egy lemongrass. De hogyha te nagyobb eredményt akarsz, tehát komoly dolgot akarsz, akkor komplet a szervezet. És ugye, ha valaki azt hiszi, hogy még mindig megvan a mai kajában az, ami meg volt 50 éve, tehát nézzem már utána, töredéke van meg, érted? Méreganyag? Szor 100 vagy 1000. Anyám, odaadtam neki egy ilyen diffűzört, és mutattam, hogy mit csökkent, és jó, akkor majd lemegyek, ott is lehet ilyen kis olajokat venni, csak abba is tegyek bele. Mondom, anya, 2 éve ezt próbálom magyarázni, hogy ezek más olajok. Szóval a lényeg az, hogy akik értenek hozzá, mint mondjuk ti, vagy ti, hogyha nekünk megvan az a tudás mögötte, nekem még nincs meg az, megmondom őszintén, van tapasztalatom, de gyűjtögetem, hogy minél jobb legyen, akkor azoktól az emberektől, akikre hallgatnak, ugye akár a gyerekek, akiket tanítasz, főleg ugye én is gyerekeket tanítok, főképpen, hisznek benned, akkor ez egy hiteles információ legyen, arra lehet építeni. Tehát ott van egy protokoll, ez erre jó, és ugye én mindig úgy látom, hogy a holisztikusan, ha nem közelíted meg, vagy a Bence is mondta, akkor felejtős az egész, tehát nem lehet itt kenegetni, meg kicsit iszunk, meg stb. Az nem elég. Tehát kell egyszer ugye, ami rendbe rakja az egész életformánkat, rendbe rakja azon belül a fontosabb oszlopokat,
Persze tökéletesek nem vagyunk, ugye mindig fogunk hibázni, de az már ad egy jó alapot. És ugye sportolónként tudjuk, hogy mindig jön a kapufa, mindig valami beüt, ez jön, csinálsz mindent legjobban, jön a verseny, vagy a nagy kupa, vagy valami, és akkor az edzőtáborban megsérülsz 5 nap előtte, vagy megbetegszel, és ugye rendbe kell tenni. Tehát én azért kérdeztem, meg lenne jó ilyen specifikus, kipróbált, nem is tuti, de szinte tuti protokollokat összerakni, amennyire tuti lehet. Mert akkor van erre, ugye nem csak a rehabilitációra, de akár az alvásra, akár ott volt egy srác, jött egy osztrák játékosom, próbajáték ide Magyarországra tavaly, és rosszul volt a kocsiban, amikor mentünk a klubhoz, mert jetlagem volt, ugye a repüléstől ugye messziről jött. És kis balanszt adtam neki, meg azt hiszem az igen, azt mondom, ez van nálam, mert ugye ezt mindig hordozom magammal. Mondom, szívben, mondom, hát a segít. 5 perc múlva a srác azt mondta, hogy elmúlt a hány ingere, semmi baj nincs. Mondom, hála jó Istennek, mondom, ez nem egy protokoll volt, csak úgy, hoppá, itt van, tessék. De egy protokoll volt, de figyelj, hogyha állandóan keresjük a tuti protokollt, nincs tuti protokoll, elmondom, hogy Gyula mondta régebben, jobb a kész, mint a tökéletes. Tehát ugye, tehát tuti protokoll, ha neki ez volt a baja, és ez nálad volt, tehát az azt jelenti, hogy te használod, mert annál nincs olaj, aki nem használja, és várj az eredmény, maradjunk ebbe. Tehát ez egy tuti protokoll volt, mert a baj rendben lett rakva. Tehát érted? Lehet ezt még cizellálni, meg lehet ezzel még sokat dolgozni rajta, de a tuti protokoll az, ami használ. Hát legtöbbször azt látom, hogy valaki megveszi az olajat, nem egy nagy dolog megvenni az olajat, sokkal több pénzt elköltenek emberek minden másra, tehát ez nem ez a kérdés. Az, hogy nekünk ma 2 gomnyomásra 5 napon belül a világ minden pontjára itt vannak a legtisztább eszenciák, ez egy család. Nyilván a királyoknak nem volt ilyen dolgok, ha belegondolsz. De az emberben sokszor annyi nincs, ott legyen a zsebébe. Most valamelyik nap, pár héttel ezelőtt Pécsen a Sebestyén professzort meghívtuk, csináltunk egy jó, ott voltál te is, jó volt, ugye? Csináltunk egy összejövetelt, mondta nekem Isten, gyorsan fölkészülök, a karival jöttek le, elmentünk fel a kávézóba, leült, benyújt a zakó zsebbe, és valami 25 dollárt kirakott maga elé. Kinyitod a laptopot, elkezdett dolgozni, és közben postolta, itt a szagolta, utána lejött, láttátok, hogy postoltatok, kipakolt az asztalra, ez nála van. Tehát értitek, hogy mi a lényeg a sztorinak? Tehát én olajokkal foglalkozok, meg regenerálok, de elmegyek egy 6 órás útra, 8 órás útra, de nincs nálam. Nincs nálatok, hogy használom? Ja, nem érted. Ja, csak akkor aztán, amikor kell. Tehát ez az alap, tehát Zoli, a protokoll, hogyha tehát annyira nagy átfedés van, majd a Sejtek szimfóniája vicca volt egy kérdésem Bukarestben amerikaiaknál, 29 évet gyógyítanak olajokkal, az egész Japán hozzájuk tartozik, nem ma kezdték, tehát 200-250 cseppen nyomnak naponta belsőleg, ha kell. Tehát hogy fölülről mindenről, hogy szabad, nem szabad, ez doterra olan. Tehát nem az aromaterrorfajták rengeteg kárt okoznak, hozzák magukkal a megszokásokat. Tehát elmondták ők is, Tamás ugyanezt mondta. És lényeg, hogy ott is elmondták, hogy a napi használat. Tehát ha valakinek nincs ott nála az olaj, akkor nem használja. Ugye 2-3-4 órát hat a szervezetben. Miért mondja, hogy valaki reggel fel kell bevesz egy pár olajat, este hazamegy, akkor bevesz meg egy pár olajat, és maximális lesz a tudás az egésznek. Holott egész nap sugárzásnak vagyunk kitéve, szarpályák vagyunk kitéve, stressznek vagyunk kitéve, mindennek. Tehát a protokoll, a kész protokoll sokkal jobb, mint a tökéletes. Tehát ha van egy pár olaj nálad, és nagyon nagy ezt akarnak közben, nagyon nagy az átfedés az olajok között. Ebben a kis könyvben, majd megmutatjuk nektek, majd te is megrendeled magadnak, ott van, hogy melyik olajat, melyiket tudod helyettesíteni. Tehát ha nincs egy melisszád, akkor lemongrálsz kopaiba. Tehát, hogy melyik olajban akkor az átfedés, hogy nagyon-nagyon sokszor ugyanaz jó 4 másik dologra. Tehát ha van nálad olaj, sokkal többre mész, ezért mondják a levendulát, hogy ha nem tudod mit használj levendulát. Mondják a szakemberek. Mert mindenre jó, szinte. Pontosan. Tehát, hogy van nálad egy 8-10 olaj, 10-12 olaj, mit tudom, hogy nálad van és használod, ahol megvan a protokoll. Innen kezdve, minél rövidebb a regenerálódási időm, annál többet tudok terhelni. Zsolt, akkor minél többet beszéljünk tudok terhelni, ez a folyamatos ördögi kör, ugye? De viszont ahhoz, hogyha többet terhelem a szervezetet, jobban ki kell tudnom pihenni magam. Igen. Na most a pihenési idő is arányosan lecsökkent az olajok bevitelének a mennyiségével, illetve kombinálásával. Mindezt úgy tudom megfejelni, vagy tetézni, vagy négyzetre emelni, hogy az én tüdőmet 2020. októberében, az első hónapban a Covid megütötte. 3 tüdő lebenyemen 3 folt volt. Na most, ugye 19-ben ismerkedtem meg Istvánékkal, az olajokkal, stb. Megvettem a nagy családi csomagot.
nem használtam. Ott állt egy évig az Origi csomag, a nagy családé. Igen. Amikor covidos lettem, kétségbeesésembe egy közös barátunkat, Woody Gábort felhívtam. Gábor, segíts, mit tegyek, mit igyak, hogy, mi. Told a citromot, a lemont, illetve mellkasra az a szibériai fenyővel kombinálva pepperminttel. Igen. Na most én szántam az egészségemre annyit, mind anyagilag is, hogy nem csak ezeket a termékeket, hanem kontrollvizsgálatokat is végeztettem magánklinikán, Székesfehérváron az Endo kapszulában. Nem kevés pénz, de ez egy másik tészta. A lényeg az, hogy fél évente kontrollvizsgálatokra mentem, tüdő CT vizsgálatra. Na most a 4. tüdő CT vizsgálat most volt augusztus 16-án, és maga a főorvos asszony, aki végezte ezeket a vizsgálatokat, és a 4 eredményt összehasonlította, azt mondta, hogy ezt nem hiszi el. A foltok eltűntek a tüdőn. És most ősszel egy olyan terhelést tudtam adni 2 hónap alatt a szervezetemnek, hogy ezzel a terheléssel tavasszal korosztályos dobogós lehetnék egy Zselic maratonon, ahol mondjuk 100 km tekerünk terepen a Zselici erdőben, és van benne mondjuk 3000 méter szint, nagyon kemény technikás mountain bike pálya. De ugyanez érvényes a terepfutásra is. Edzések előtt mindig valamit úgy viszek be, de már a reggelem is úgy indul, sőt a lefekvésem is úgy indul, hogy tudatosan, célirányosan tisztában vagyok vele, hogy hétvégén jön, akkor jön az intenzívebb megterhelés, hiszen akkor tudok munkám mellett a hobbimnak úgy áldozni, hogy akkor tudom kihozni a maximumot. És ami meglepett és megdöbbentett, hogy a regenerálódási idő. Gyakorlatilag megszűnt a tejsavasodás a lábaimban. Nincs.